Jelenleg kórházunk javarészt koronavírus betegekkel foglalkozik. A betegek jelentős részét idősebb korú betegek teszik ki. Ezek az 50 év felettiek. Javarészt minden koronavírusos betegnek, aki nálunk fekszik, egy vagy két oldali tüdőgyulladása van. A beteg felvételkor az állapotuk általában középfokozatú vagy komoly. A komolyabb eseteket az intenzív osztályokon helyezzük el, és az enyhébb lefolyásúakat, tehát ezek a közép erőségű megbetegedések, az osztályon helyezzük el. Kezelés során vizsgálatokat végzünk, általános laborvizsgálatokat és röntgennel támasztjuk alá a diagnózist, azon kívül vírus vizsgálatokat is végzünk. Ez polimeráz láncreakció által szoktuk általában végezni. A jelenleg kezelt betegek mind alátámasztottak, és a kezelési idő az eltérő szokott lenni. Azok a betegek, akik itt fekszenek a tapasztalatok alapján, több mint két hetet vesznek részt a gyógykezelésben. Amikor javulást észlelünk, akkor kontrollvizsgálatokat végzünk a vírusra, és amikor két negatív eredményt kapunk, tehát hogyha két negatív kenet jön, akkor a betegeket haza írjuk. És további megfigyelésre adjuk át a családi orvosoknak, vagy a helyi tüdőgondozó orvosoknak. Amikor ez a megbetegedés hullám elkezdődött, természetesen mindannyiunk nagyon megijedt, mert elsősorban nem csak a saját egészségünkért aggódtunk, hanem a kollégáinkért, a családtagjainkért. Amikor engem munkába indulunk, akkor a család nagyon aggódik, és mindig nagy reménységgel várnak bennünket haza. Hát igyekszünk betartani maximálisan az előírt szabályokat. Egyszeri használatos védőfelszerelés használunk, különben odafigyelünk a kézfertőtlenítésre, az alapvető higiéniai szabályokra, és nem csak az alapvetőkre, hanem a fokozott epidemiológiai helyzet miatt a fokozott javaslatokat betartjuk, és ezért amikor megyünk haza, szinte biztosak vagyunk benne, hogy a vírus nem visszük haza. Tehát amikor megérkezünk a munkába, felvesszük a védőfelszerelést, abban dolgozunk a betegek mellett, amikor elvégezzük a vizitet, akkor ismét csak átöltözünk, és amikor hazaindulunk, akkor ismét csak átöltözünk. Tehát így maximálisan kizárjuk a továbbfertőzést, vagy a vírusnak a kihurcolását a kórház falai kívül. Természetesen nem csak az a fontos, hogy mi betartsuk a higién és szabályokat, hanem az is nagyon fontos, hogy a körülvevő emberek szintén betartsák ezeket a javaslatokat, amelyeket teszünk, maximálisan tartózkodjanak otthon, korlátozzák a kontaktusokat, hogyha mégis arra szorulnak, hogy ki kell menniük az üzletbe, vagy egyéb fontos intéznivel valójuk van, mindent tegyenek meg annak az érdekében, hogy kizárják a fertőzésnek a lehetőségét. Tehát ez elementáris, hogy maszkot veszünk, a lehetőségekhez mérten kesztyűt. Ha visszatérünk az otthonainkba, akkor mossuk meg a kezünket, kezdjük azzal, a levett ruhát hagyjuk kin egy kicsikét szellőzni, és csak utána térjünk haza a hajlékunkba.